Jó napot kívánok, és jó estét! Egy 5 vélt ranket fog következni, Skotnyár, Dogbáró, József, Geiger, Metfreger, Richard, Maffi, Albán Dávid, Ignác Teve Károly és Magaki Dániel társaságában. A hangulatot csak garantálni tudjuk, hogy nagyon jó lesz, mivel Dani velünk van. Be fog rage-elni. Jött szó lehet, be fog rage-elni, igen, azt mondják még. És többen mondják. És már is bedobott a gamebe. Nagyszerű. Elfogadták. Jó, Buckur bannol jelenleg. De veszitek fel, csak így. Csak így hülyeségnek. csak így. Hát Dani majd úgyis mondom, hogy fasságon. Midelek? Meg is volt. Bankassodim. Én toppozott egy tetű. Ne, hagyd megyek már most én topra. Nem akarok dzsungelezni. Akkor mész fidelni. Nem Menj mész fidelni. szupportkodni. Én nekem nincsen supportom, meg nem tudok. Nekem sincsen supportom, szóval te meg beszoptad. Na, akkor menjetek Szóval szupportkodni. te ezt beszoptad. Meglátom, hogy hozhatok. Vért hány? Valaki szupportkodjon már, nincs kedvem. Jutszó! Jutszó! Sokan tudtak a DKR-izni, az a lényeg. Te tudsz már nagyon nehéz elvékelni. Hát jól tudtok helyezkedni, meg ilyenek, az a lényeg. Az a lényeg, nem az a lényeg. Jó, szóval te jártál ilyen tanfolyamra, bazd meg. Ja, Andrew tanított. Helyezkedő tanfolyam. AD-carry tanfolyam. Rage-elő tanfolyam. De még kit bandoltak másodjára ők. Nem sent. A Zenemi Team második banja mi volt, Dani? Segíts már. Disagree.